A varázspor. Az utcasaroktól nem olyan messze, Bing és Szula varázsolni szeretne. Szula, én vagyok az! Nem Szula vagyok, hanem a tündér királynő, látod? Ó, Szula! Szép a varázspálcát, királynő! Jó reggel! A csillámos varázspálcám! Békával varázsollak, hús! Brek! Téged pedig fává, hús! Miért? Azért, mert a pálcám a csillámok borítják, látod? Szóval most te fa leszel, hús! Nem talált! Csak utána, dáma! Köszönöm, Flok! Én is tudok ám varázsolni! Hús! Kacsa lettél? Én nem is vagyok kacsa. Te nem tudsz varázsolni. Miért nem? Mert a kezed nem tud varázsolni, mint a pálcám. Látod? Nem. Csillognia kell, hogy varázsolni tudj vele. Játsz zenét a tündér királynőnek, hús! Tündértánc, tündérbíbáj, én vagyok a tündér királynő, te meg a tündér király. Ha én vagyok a tündér király, szükségem van a varázspálcára. Léci. A légy szíves varázsszó. Lehetne szárnyad? Van varázs ereje? Nincs, bútus, hiszen nem csillámos. A szárnyakkal repülni lehet. Én a varázspálcát akarom. Nem! Az enyém! Hé! Mi ez a hatszacáré gyerekek? Szula azt mondta, hogy én vagyok a tündér király, de nem adja oda a varázspálcáját. Ez az én varázspálcám, csak az enyém. Valóban? Nem kétséges, hogy ez a pálca a tündér királynő tulajdona. Szula! Nincs véletlenül más a tündér dobozodban a tündér király számára? Csak a tündér királynő választhat. Ezt megkaphatod. Ez egy tündér cipellő. De ez nem csillog. Olyan kell, ami csillog, hogy varázsolhassak. Például ez? Ez az én csillámos varázslabdám. Ezt én csináltam. Nekem nincs semmi. Jaj, Bing. Mondd csak, jól tudom, hogy a tündér királynők saját erőből képesek varázsolni? Igen. Egy tündér királynő meg tudja tanítani a tündér királynak, hogyan kell varázsolni? Igen. Találnia kell valamit, amit nagyon szeret, és be kell szórni a varázsporral. Szuper! Van olyan tárgy, amit nagyon-nagyon szeretsz, Bing? Hát például nagyon szeretem a kavicsokat. Szerencséd van, tündér király. Rengeteg szép kavicsom van az erkélyen, nézzük meg őket! Kíváncsi vagyok! Nos, keressünk egy olyan kavicsot, ami méltó egy tündér királyhoz. Ehhez mit szólsz, Bing? Nem, túl göröngyös. Nem. Nem. Hapci! Ez a darab nagyon-nagyon tetszik. De ezen sajnos nincs varázspor. A varázsport neked kell rászornod. Gyere, megmutatom. Íme a varázscsillámpor. Beszorhatom én? Léci, Szula! Óvatosan! Ennek a pornak hatalmas varázsereje van. Oké. Szórd a csillámport a kavicsra. Nézd, Flop, saját csillámos varázskavicsot készítek. Hapci! Ne! A csillámporom eltűnt! A világ összes varázslata sem tarthat vissza egy tüsszentést, ha az ki akar jönni. Sajnálom, Szula. Nem takartam el az arcomat. Ez volt a legkülönlegesebb csillámpor. Jaj, Flop. Eltüntettem a varázsport. Nem tűnt el. Nézd. Na hát, Flop. A kavicsot
teljesen beterítette a varázspor. Nézd! Szulá! Ó, nézzétek! A kezemre is került belőle. Az enyémre is! Csillámos lettél! Most már te is varázsolhatsz, Bing. Flop! Most már békává varázsolhatlak! Hús! Brek! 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 Nézzétek! Minden csupa varázspor! Oh, Tündér királynő! És Tündér király! Tündértánc! Tündérbáj! Én vagyok a Tündér királynő, te meg a Tündér király! Oh. Az egész szoba csupa varázspor lett! Valóban! Sziasztok! Ma átmentem Szulához. Nagyon szerettem volna csillámport szórni a kavicsomra, hogy varázsolhassak vele, mint Szulá a pálcájával. De aztán, tüsszentettem, és Szulá varázspora szétszóródott a szobában. Minden olyan lett. Ettől elszomorodtunk. De aztán képzeljétek, a csillámpor visszatért, és mindent beterített. Ettől jó kedvünk lett. Mert mindenkinek jutott varázslat. Varázsporból varázslás. Amolyan Bing szokás. Az egész világ varázsporban fürdik. Hús! A fa. Az utcasaroktól nem olyan messze Bing fát ültetni szeretne. Pando! Pando! Várj meg! A minden itt. Építkezés! Ó, nézd azt ott! Látod, milyen hatalmas gép? Azta! Ó! Tudod, mi ez? Egy markológép? Ó! Milyen érdekes kerekei vannak! Tényleg? Nézd, Pandó! Úgy imádom a markolókat! Ó! Nézzétek! Felemeli a fát! Bármit fel tud emelni! Mit csinál azzal a fával, Flop? Nem tudom, de megvárhatjuk. Bele a lyukba! Bele a lyukba! Bele a lyukba! Bele a lyukba! Igen! Flop, el fog dőlni! Hurrá! Befért a lyukba! Befért a lyukba! Befért a lyukba! Befért a lyukba! Kész is! Most már nem fog eldőlni! A kotrogép a legjobb! Nem! A markológép a legjobb! Úgy tűnik, hogy mindkettővel lehet fát ültetni. Gyertek vissza! Ne! Kotrogép bácsi! Ültessetek még egy fát! Én is szeretnék kiásni egy akkora lyukat. Ásunk egy gödröt és ültetünk egy fát. Jó! Ültessünk fát! Igen! Rendben! A homokozóba! A homokozóba! Elkotrom a homokot! Pandó, hagyd abba! Mit? Ne tolj homokot a gödrömbe! Kell a hely a fának! Jó! Jaj, bocsánat, Flop! Kilapítottam a homoknyuszidat! Igen, így van! De tudod mit, Pandó? Ha ide tolod a homok egy részét, építhetek másikat. Oké. Pandó, ne told a homokot a gödrömbe. Kotrógép vagyok. Az a feladatom, hogy homokot kotorjak. Elültethetjük a fát? Még nem. Nem készült el a gödör. És az én buckám sincsen kész. Jól van. Kész vagyok!
Ügyes vagy, Bing Nyuszi? Keressünk egy fát és ültessük el. Pandó! A gödröm! Mi az? Feltöltötted homokkal. Mondtam, hogy ne. Nem volt szándékos, Bing. Most már nem ültethetünk fát. Ez nagy kár. Nagy gödröt ástam a fának. Tudom. Ügyes markológép vagy. Igen. És én meg sok homokot gyűjtöttem össze. Úgy van. Te is ügyes vagy. De mindenek előtt újból ki kell ásni a gödröt. Tényleg? Előbb a markológép dolgozik. Áss egy másikat, Bing! Jó! Szuper! Még egyet! Markológép vagyok! Kotrógép vagyok! Bizony! Oké! Elkészültem! Hurrá! Remek! Már csak egy fa hiányzik. Hopp! Csacsi Flop, te nem is vagy fa! Fának érzem magam. Jó lenne, ha valaki elültetne. Pandó, lögd meg a flopfát! Hopp! Így mindjárt jobb. Szerintem már betemethetjük rajta, Bing! Elültettünk téged, Flop! Nagyszerű kis helyem van itt. Nem fogsz kidőlni, mert jó mély gödröt ástunk neked. És a homok mindenhol tart. Igen. Visszajöttek a markolósok! A markolósok! Gyere, Bing! Sziasztok! Ma markolósat játszottunk. Én voltam a markológép, Pandó pedig a nagy kotrógép. De Pandó beletolta a homokot a gödrömbe. Még nem volt kész, ez gonosz dolog volt. De aztán együtt ástunk egy hatalmas gödröt. És ültettünk egy flopfát, mint az igazi markolósok. Ha egyedül csinálod, a gödör, amit kiásol, csak ekkora lehet. Ha viszont van egy markolós barátod, egy sokkal nagyobbat áshattok. A gödörásás? A molyan Bing szokás. És aztán jó betemetni.